800 000 forint, úgy van. 800 000 forint először, 810 000. 810 000 forint, egyébként ez valami egészen fantasztikusan magas összeg. Játékosok fél havi fizetés. 810 000 forint. Először 810 000 forint, másodszor 830 000 forintért kellett már sajnos oda néznem. Ott volt egy 820 000, most már azért ez most már nagyon jelentős pénz, 830 000 forint. Először. 830 000 forint, másodszor. Mi van a bátorságban? Jó, a hölgyé 830 000 forintért. Hát hogy? 840. 850 000 forint. Nem árulom el, hogy minden évben nyerni fogunk valamit. 850 000 forint. Kiváló. 850 000 forint először. 850 000 forint másodszor. 860 870. 870 000 forint az úri, aki egyszer már majdnem fölállt, 880. 880 000, várjon még egy picit. Minden milyen kanyarba közelíti meg, ha 880 000 forint először. 880 000 forint másodszor. 890 000 forint. 900 000 forint. 900 000 forint először. 900 000 forint másodszor. És 910 000 forint. 910 000 forint. Ilyen görcsöt kapó kézre lenne szükség. 910 000 forint először. 910 000 forint másodszor. 920 000 forint. 920 000 forint. Először. $380 forint. Könyvet közben aláírták, 920 000 forint. Tehát egy könyv, egy 5. ajándék is párosult. Hát akkor 2 millió. 920 000 forint először. 920 000 forint másodszor, azt hiszem a Hamis a Baba című kultúrfilmben volt az, hogy kínál a kisgyerek, és benne volt a babában az összes kiállítószer. 930 000 forint harmadszor, bocsánat, 930 000 forint. Kezdjük előről, 10 000. 930 000 forintnál járunk először. 930 000 forint a hölgyé, hangsúlyozom, ennél az asztalnál. Másodszor. Most mondjam azt, hogy éreztem, hogy a könyvtől nem megy följebb. 930 000 forint. Harmadszor. Szóval visszakapcsolták 1.860.000 forintot. És én azt gondolom, hogy én most nem tudok szóhoz jutni, hogy átadom a szót a mai este fővédnökének, Szíros Mártonnak. Te mire gondoltál egyébként, amikor nekivágtál ennek az estének? Tehát, hogy számítottál erre, hogy
bírósági rendezvények is, hogy személyesen mondjuk nektek. Először is szeretnék üdvözölni mindenkit. Nagyon örülök, hogy ennyire eljöttek. És nagyon boldog vagyok, hogy jól érzik magukat. Legalábbis remélem. Valaki már nem annyira? Megmondom őszintén, pár héttel ezelőtt én arra gondoltam, hogy alig leszünk. Itt körülbelül fél terem. De amikor megláttam az asztalokat, hogy mennyi asztalra lesz szükség délután, akkor egy kicsit megnyugodtam. Aztán megint elkezdtem izgulni, hogy az asztalokhoz le is ülnek-e majd, és eljönnek. Nem tudom, hogy mire számítottunk. Én azt gondolom, hogy azzal, hogy már eljöttek és megismerték az őrzött alapítványnak a munkáját, szerintem már nyertünk. Azzal pedig, hogy ezek az ereklyék ilyen magas áron elmentek eddig, és még vannak hátra azért. Az egy külön boldogság, és remélem, hogy még sikeresebb lesz az este. Köszönöm.